Egy szíriai utazás, egy damaszkuszi út végén érdemes megemlékeznünk még egy nagyon fontos damaszkuszi útról, a leghíresebbről a történelemben, ez pedig Pál apostol megtérése. A bibliai történet szerint egy bizonyos tarszuszi Saul azzal a céllal indult el Damaszkusz felé, hogy az itt akkor illegalitásban élő keresztényeket vasra verve Jeruzsálembe hurcolja. De aztán ezen a damaszkuszi úton történt egy fontos esemény. Saul tehát úton volt Damaszkusz felé, hogy ott elfogja és megbüntesse a keresztényeket. Ekkor azonban hatalmas fényesség támadt, és az égből megszólalt egy hang: Saul, Saul, miért üldözöl engem? Saul térdre rogyott, a fényességtől meg is vakult, és megkérdezte, hogy ki vagy te? Én vagyok Jézus, akit te üldözöl, de most állj fel, menj be Damaszkuszba, ott majd megmondják, mit kell tenned. A bibliai történet szerint Jézus ezzel párhuzamosan megjelent egy damaszkuszi tanítványának, Ananiásnak vagy Ananiásnak is. Azt mondta neki: Ananiás, menj el az egyenes utca végén Júdás házába, ott fogod találni a Saul nevű embert térdre ereszkedve imádkozva. Ő azt tudja, hogy be fog lépni egy Ananiás nevű ember, a fejére fogja tenni a kezét, és ettől helyreáll a látása, lehullik a hályog a szeméről. Ananiás először tiltakozott, hogy de hát ezt a Sault pont azért küldték ide, hogy leigázzon minket, hogy bilincsbe verve Jeruzsálembe hurcoljon minket, de aztán Jézus meggyőzte őt, hogy hát itt mégiscsak arról van szó, hogy ez a Saul lesz az én edényem, így fogalmazott Jézus, aki segít majd a pogányokat közel hozni hozzám. Végül természetesen így is lett. Ananiás belépett Júdás házába, Saul fejére tette a kezét, Saul szeméről lehult a hályog, és megtért, Jézus követőjévé szegődött, sőt az egyik legfontosabb hittérítőjévé, ha nem a legfontosabbá, és innentől nem is Saulnak, hanem Pálnak nevezték, ő lett Szent Pál, és ez pedig, ez a fordulat, ez kapta a damaszkuszi út elnevezést. És hogy hol van ez az egyenes utca, a damaszkuszi egyenes utca, amelyről a bibliai történet szól, és amelynek a végén Ananiás megtérítette Pált. Nos, ez az egyenes utca, a mai napig egy fő tengelye Damaszkusznak, és tele van mai napig római kori emlékekkel, kövekkel, oszlopmaradványokkal. Ez tehát itt az egyenes utca, vagy inkább egyenes út, Via Recta latinul, és ott van a Bab Sárki, vagyis a keleti kapu, Damaszkusz óvárosának keleti kapuja, annak a közelében állt a hagyomány szerint az a ház, ahol megtért Pál apostol. Ez tehát a Bab Sárki kapu, vagyis a keleti kapuja Damaszkusznak, és ott jobbra van a Hanánia templom. Itt is van Szent Anániás és Saul, illetve Szent Pál.
Itt jobbra-balra látjuk a történetet. Saulnak megjelenik Jézus Damaszkusz felé vezető útján. Itt már Ananiást látjuk, amint megáldja, megtéríti Sault, itt pedig Saul megkeresztelése, és itt lesz ő Pál apostol. Itt láthatjuk Szent Pál utazásait. Itt Jeruzsálem, Damaszkusz, damaszkuszi út. És hát a vég Rómában vértanúság. And that's a black, that's a designers, that's a decoration, that's a design Jewish holding. So he's out classes piece and piece. He's out putting in table boxes and anything. $1 $600. Yeah, that's very expensive. Ez a tevecsont. So this is Mesopotamian design, this Yeah, one. that's a Babylonian. Babylonian design. Babylonian design. I worked 50 pieces without 3 years and a half. Van itt még egy fontos történet, amiről nem beszéltünk eddig, ez pedig a Hattini csata 1187-ben, amikor Szaladin és csapatai legyőzték a kereszteseket, olyannyira, hogy még ennek az évnek a végén Jeruzsálemet is elfoglalta Szaladin a keresztesektől, tehát ez egy jelentős vereség volt keresztény szemszögből, és egy nagyon nagy győzelem az iszlám szempontjából. A keresztesek 1099-ben az első keresztes hadjárat eredményeképpen foglalták el Jeruzsálemet, de a 12. század végére, tehát az 1100-as évek végére jelentősen meggyengültek a pozícióik, belső torzsalkodások, az egyre erőteljesebb muszlim támadások és gazdasági okok miatt is. 1186-ban Lusignan y Guido magyarosan, franciásan pedig Guy de Lusignan lett Jeruzsálem királya, ő lett tehát a keresztesek vezére. Eközben viszont felemelkedett egy nagyon jelentős muszlim vezető, ő pedig Salah ad-Din, egy kurd származású vezér, aki Egyiptom nagyvezíre lett 1169-ben. Szaladin 1174-ben elfoglalta Damaszkuszt, 1183-ban pedig Aleppót is, és közeledett a végső nagy leszámolás a jeruzsálemi királyság és Salah ad-Din birodalma között. A döntő összecsapásra 1187. július 3-án és 4-én került sor. Ez volt a Hattini csata. Hattin az a mai Izrael területén található, és itt a keresztesek megsemmisítő vereséget szenvedtek Szaladin, vagyis Salah ad-Din csapataitól. A csatában nagyon sok keresztes fogságba esett, maga a király is, Guy de Lusignant itt tartották fogva a damaszkuszi citadellában, Damaszkusz várában, és a fogságba esett johannitákat és templomosokat, tehát a lovagrend tagjait pedig lefejeztette Szaladin. Ez itt Damaszkusz vára, Damaszkusz citadellája, éppen nem látogatható, mert pár napja volt itt egy izraeli légicsapás, úgyhogy nem annyira biztonságos ez a környék most, legalábbis úgy gondolják. De most a történelmi emlékek miatt vagyunk itt, úgyhogy elmesélek még egy történetet, amely a Hattini csatával kapcsolatos. A csata után a győztes hadvezér Szaladin sátrába vezették az elfogott jeruzsálemi királyt, Guy de Lusignant, de nem csak őt, hanem például egy bizonyos Châtilloni Raynaldot, vagyis Renaud de Châtillont. Szaladin a sátrában vízzel kínálta az elfogott jeruzsálemi királyt, Guidót, aki ezt a vizes kelyhet utána átadta Raynaldnak is, de itt Szaladin közbeszólt, hogy nem, az csak neked szólt. Ugyanis az iszlám kultúrában
volt egy ilyen hagyomány, hogy ha az elfogottnak vizet vagy élelmiszert nyújtunk át, akkor azzal megbocsájtunk neki, és Saladin ezzel jelezte, hogy Reinaldra nem vonatkozik a megbocsájtás. Chatilloni Reinald ugyanis megszegte a korábbi tűzszünetet, és továbbra is fosztogatta a muszlimok karavánjait. Ennek az lett a jutalma, hogy Saladin maga fejezte le saját kezüleg ezt a bizonyos Chatilloni Reinaldot. És mind a kettejük szobra itt van, Guy de Lusignan és Chatilloni Reinald Saladin lovának faránál. És utána Jeruzsálem felszabadítása, itt ki van írva több nyelven, Libération de Jérusalem franciául, Liberation, Jeruzsálem, Befreiung németül, nem túl helyesen. És a dátum sem helyes, a mi naptárunk szerint legalábbis 1187 októberében foglalta vissza Saladin Jeruzsálemet a muszlimok számára. És ott van Saladin, a dicső hadvezér. Szóval a hattini csata nem csak egy vereség volt a sok közül, hanem Jeruzsálem elestéhez is elvezetett. Jeruzsálem egyébként egy kicsit később, 1229 és 1244 között visszatért keresztény uralom alá, de utána a horezmi tatárok elpusztították, és mameluk kézre került a város. Aztán pedig jöttek a törökök, az Oszmán Birodalom. Ez már egy teljesen másik történet. Most még átvágok Medhat Pasa szúkján, vagyis piacán, aztán pedig irány Libanon. Elhagyjuk Szíriát és visszatérünk Beirutba.